hogy most mennyi az idő? Jó lenne nem elkésni. 7:30. Nekem olyan, mintha 10 lenne. Na mindegy. Nem kipihentem magam. Jól látszik, igazából én is szerettem volna. Majd találkozunk. Sziasztok! Így jó, talán nem? Itt nem látszok. Nem. Ide kell bújnod hozzám. A rúzsos szádhoz? Igen. Várj, leállítom. Ez van benn, mondom. Miért nem látszok sokszor? Oh. Hát tudod, ha így vagyok, akkor a tükör. De gyere közelebb. Jó, hát olyan, amilyen. Nem az a lényeg. Sziasztok, én Hajni vagyok. Sziasztok, én pedig Száz Zoltán volnék. Itt van az év vége, de mi mégis úton vagyunk. Szeretnénk több családot is személyesen meglátogatni, és csomaggal támogatni, segíteni nekik a mindennapjaikat. Két családhoz is ellátogatunk, ez most teljesen véletlen, de két fiúcska, akihez most menni fogunk. Az egyik Teó, akinek sikerült olyan dolgokat összeválogatnunk, aminek reméljük, hogy nagyon-nagyon fognak örülni. Anyukának, apukának a főzéshez mindenféle tartós élelmiszert, természetesen azért az édesség sem maradhat ki a csomagjaink közül, de arra is figyeltünk, hogy azért az édességhez fogkefét és fogkrémet is készítettünk Teónak, és sikerült neki ruhácskákat is válogatnunk, és ami hát nekünk nagy örömünk, hogy egy komplett, hogy kell mondani, egy komplett, segít. Nem tudom, mire gondolsz. A vonat. Az vasúthálózat. Igen, igen, Tomász és a gőzmozdony meséből egy teljes komplett ilyen vasúthálózatot tudunk átadni Teónak, úgyhogy nagyon-nagyon... Apukával együtt biztos, igen, hogy egy nagyon jó játék lesz, én magam is kiraknám egyébként. Teljesen egy komplett készlet, megvan hozzá a sinek, a váltók, tényleg minden. Minden. Sosem volt még ilyen nekem sem a gyerekkoromban, nagyon örültem volna neki, ez egy nagyon jó időtöltés lesz majd. Igen, igen. És ez mellé még sikerült azért más ajándékokat is pakolnunk, neki például egy nagy sárga kamiont, nem biztos, hogy jól mondom, vagy valami emelőt, a fiúcskánk biztos jobban tudják, hogy ezeknek mi is a nevük, ezeknek az autóknak, de ez mellé még kirakó, színező, társas, azért minden, amit tudtunk, válogattunk Teónak, és Teó mellett még egy másik fiúhoz is megyünk, ő pedig Mózes, őnek is ruhákat válogattunk, ugyanúgy a tartós élelmiszereket, az édességeket, és ugye hát ő már egy nagyobb fiú, őneki pedig egy olyan játékot sikerül vinnünk, aminek megint csak mi is felnőtt fejjel nagyon örülünk, úgyhogy reméljük, hogy Mózes is élvezni fogja a családi társas játéknak az örömeit. Ez egy kaszinós. Ugye? Kaszinós társas játék, ami rulett asztal van, különböző kártyajátékok hozzá, úgyhogy biztos, hogy ő is Hányi, ez... mit nézel? Magadat? Azt igen, a pici kamerát? Nem, saját magadat néz, a saját ja, szemedet. Ja, én téged néztelek, nem baj? Jó, hát ha te beszélsz, akkor én is oda nézek. Szóval egy komplett kaszinó társas játékot tudunk neki kézbesíteni, úgyhogy útra fel, és hát reméljük a legjobbakat, hogy tényleg nagy örömöt tudunk okozni a gyerkőcöknek így az év utolsó napján. Tele van a csomagtartó, egyébként igen, itt hátul az ülésre is kellett igen pakolni. Nem tudom, ebből mennyi minden látszik. Ott vannak a dobozok. Igen. Úgyhogy reméljük tényleg, hogy sikeresen célbe jut. Na.
Úgyhogy reméljük, hogy sikeresen célba juttatjuk a csomagokat, nagy örömet tudunk okozni a gyerekeknek és a családoknak. Hosszú az út. Igen. Bő 3-3,5 órát azért rászámolunk, egy picivel előbb is elindultunk, hogy még időben oda tudjunk érni a családhoz. Közben ugye megálltunk, itt félreálltunk most egy benzinkúton, hogy azért egy picike részlet legyen ebből is, hogy ebből is lássátok, hogy akkor hogyan is működik ez a kis alapítvány, Nila alapítvány. Ugye a csomagokat igyekszünk minél előbb célba juttatni. Most igen, egyébként személyesen, postán ezt most nem tudtuk volna megoldani, mert ahány doboz van, igen, annyiféle postai feladás árát kifizetni, úgyhogy inkább autóba ültünk, és akkor elvisszük. Sokkal jobban preferáljuk egyébként, hogyha igen, személyesen adjuk át, tehát örülünk annak, amikor élőben látjuk egyébként a gyermekek arcán a mosolyt, igen, de természetesen postán is igyekszünk feladni csomagokat, most ez így jött össze. Ehhez nagyon szépen köszönjük a ti támogatásaitokat, itt van egyébként minden, ami általatok összegyűlt, úgyhogy ezt most át fogjuk adni. Igen, úgyhogy mindenkinek szívből köszönjük. Magunknak jó utat, a gyerekeknek sok boldogságot a csomagokhoz. Fogunk még találkozni, hogyha hazaértünk, jó? Így van. Akkor csináljuk azt, amit Néla szokott. Egy taps, és otthon leszünk. Az úgy jó? Kell egy puszi gyors előtte? Jó. Nem, akkor megy a kamera. Ja, na, gyorsan. Rajta! Ja, ajtó. És már itt is vagyunk. Vagy mégsem? Nem is értünk még haza. Hát akkor azt hiszem... Hát mert ha hajni belevissza rosszba, el kell menni csavarogni vele. Tehát akkor ez a taps, ez nem vitt minket haza, de azt viszont már eláruljuk nektek, hogy már mind a két kis betegünket meglátogattuk, és nagy örömünkre ők is nagyon örültek annak, amiket vittünk nekik. És már alig várták igazándiból, hogy úgymond egyedül maradhassanak, és át tudják nézni, hogy milyen játékok, ruhák és mindenségeket kaptak tőlünk. És tőletek, nektek köszönhetően ugye a Nila Daganatos Gyermekekért Alapítványtól. Úgyhogy köszönjük szépen nektek is a közbenjárást. És hogyha minden igaz, akkor ha most fogunk egyet tapsolni, akkor már tényleg hazaérünk. Úgyhogy sziasztok! Tali otthon! Itthon is vagyunk. Igaz, hogy másnap van, hiszen a tegnapi körútunk elég hosszúra sikeredett, több mint 400 kilométert utaztunk, és sötét lett, mire hazaértünk, hiába indultunk el már reggel 7 órakor itt. Pontosabban 398 kilométert tettünk meg, és egyébként azért tartott egész nap, mert tudjátok, ugye nem autópályán mentünk, igen, ez csupa lakott területen kívül mentünk, ákon-bákon utakon, különböző kis falakon keresztül. Mi nagyon sokat szoktunk közlekedni egyébként autóval. Voltak bizonyos olyan útszakaszok, ahol mondjuk már nem jártunk már jó néhány hónapja, és eléggé meglepődve tapasztaltuk hajnival, hogy milyen rossz állapotban vannak a magyar utak, még annál is rosszabban, mint amikor arra jártunk és azt mondtuk, hogy soha többé nem jövünk erre, de hát ugye ezt nem mi szabjuk meg, tehát van, hogy nem tudjuk kikerülni a rossz utakat. Volt olyan pár kilométeres szakasz, ahol szinte csak kettesben tudtunk menni, körülbelül 30 km/h sebességgel, úgyhogy ezért tartott egész nap ez a cirka 400 kilométeres út, de lényeg a lényeg az, hogy sikerült, épségben hazaértünk, noha mindig vannak az utakon egy-két bolondos vezetők, mondjuk azt, akik össze-vissza előzgetnek, majd hogy nem úgy, hogy neked kell ugye félre rántani a kormányt és hasonlók, na de ezen lépjünk túl, oda kell figyelni, vigyázni kell saját magunkra, és természetesen másokra is, hogyha másokra figyelünk a legjobban, talán úgy vigyázunk legjobban magunkra, igen, is. Igen, úgyhogy épségbe hazaértünk, mondjuk azt, hogy minden probléma nélkül. Ami nekünk a legnagyobb öröm ennek a körútnak a végén, a gyermekek arcán lévő mosoly, az, hogy ők milyen nagy örömmel fogadták a csomagokat. Úgyhogy, bocsánat, úgyhogy ehhez majd böngészétek, olykor-olykor nézzetek rá Nila Alapítvány Facebook oldalára, ott egyébként néha-néha kiteszünk egy-egy fotót, és akkor
így azért látjátok, hogy mondjuk milyen pillanatok vannak éppen egy csomag átadás közben, hogyha egyébként sikerül pont egy jó felvételt készíteni, mert azért ilyenkor a kisebb gyermekek olyannyira meg vannak illetődve, hogy már ugye nézik, hogy akkor jaj, mi lehet a dobozba, és nem feltétlenül tudnak mindig arra figyelni, hogy akkor most éppen kapjunk egy szép nagy mosolyt, mert éppen már megy a kis turka-murka. Igen, vagy a... igen. Hát igen, szeretnének mindent gyorsan szép magyar felmutatni. Szó, most találtam ki. Tényleg szép magyar szó. És ugye természetesen sajnos vannak olyan gyerkőcök is, akiknek viszont a lelki állapota éppen pont olyan, hogy egy picit félve nyílnak meg akár, ugye hát most idegenek vagyunk részükre, hiszen azért minket nem látnak minden nap, vagy éppen pont a betegségnek a hatására alakultak ki náluk olyan tünetek, félelmek, igen, amik miatt egy picit idegenkednek az idegenektől, mondjuk így. De sikeresek voltunk, és nagyon-nagyon örülünk neki, hogy örömet szereztünk a gyerekeknek. Épségben hazaértünk, ugye, mint mondjuk, eléggé besötétedett már, és így áttettük ezt a tapsolós, hazaérkezős videónkat egy nappal későbbre. Hát meg hajni beleülsz a rosszba, úgyhogy... Na. Nem, jöttünk, mentünk, tehát sietünk. Igen, tényleg. Na. Megint kizökkentettél, és nem tudom, mit szerettem volna mondani. Szóval azt szerettem volna mondani nektek, hogy év vége van, ugye az év lezárása, a 2022-es év lezárása. Hosszú volt ez az év is, egyébként mondhatjuk azt, hogy nagyon fárasztó, nyomasztó, igen, de természetesen veletek együtt, közösen ugye minden nap azon vagyunk, hogy azért más beteg gyerkőcök napjait, ha csak egy kicsivel is, de jobbá tegyük, szerintem ez azért részben ismét sikerült. Igen, annak ellenére, hogy ugye a tudjátok milyen helyzet miatt nem tudtunk adománygyűjtő akciókat szervezni olyan mértékben, mint ahogy mi szerettünk volna. Szerencsére ugye így az év végén volt egy, ahol egy picit azért sikerült mondjuk azt, hogy gyűjtenünk, és tényleg látjátok, amint megteltek a kosarak, már osztottuk is, és hogy tényleg minden érjen oda a családokhoz minél gyorsabban. Na meg ugye ehhez kellettetek ti is, kellettek, igen, ugye a nagyon kedves felajánlóknak a támogatásai, igen, anélkül ugye nem tudnánk, hogy mondjam, létezni és folytatni Néla álmát, amit ő megálmodott, és mi azt tényleg közösen veletek együtt tudjuk valóra váltani, hiszen tényleg egységben az erő és a sok kicsi sokra megynek köszönhetően. Rengeteg családnak tudunk így segítséget nyújtani veletek együtt, kollektíven. Ez nagyon szép volt. Úgyhogy mindenkinek nagyon szépen köszönjük a támogatását. Amit még el szeretnénk mondani, hogy tudjuk, hogy vége az évnek, ugye sokaknak a karácsonyi időszak olyan, amikor jobban megnyílnak, jobban adakoznak. Ugye a mi helyzetünkben a gyermekek nem csak karácsonykor, nem azt mondom, hogy várják el, mert ez hülyeség, mert tényleg ezek a beteg gyermekek nem várják el a segítséget. De mi nem csak karácsonykor szeretnénk veletek együtt segítséget nyújtani a családoknak, hanem az év összes napján. És ezért szeretnénk téteket, hogyha tényleg módotokban áll, jövőre is, vagy még 10-20 éven keresztül is, amíg bírjátok, a tőletek tényleg a legkisebb kis nélkülözésre váró dolgokat küldjétek el a Néla Daganatos Gyermekekért Alapítvány számára, hogy mi tovább vihessük a gyerekeknek, és ugye amit azt is el szoktunk mondani, hogy a leírásban lévő két bankszámlának bármelyikére, hogyha utaltok, illetve hogyha végignézitek a reklámokat, vagy bármilyen bevétel származik az alapítvány, tehát ha bármilyen bevétel származik a YouTube-ról, az mind a Néla Daganatos Gyermekekért Alapítványnak a munkájára fordítjuk, és arra, hogy tényleg segítsünk a gyermekeknek és a családoknak. És nem szeretnék negatív ember lenni ugyancsak, bár nyilván azért egy családban, ha azt nézzük, jelen esetben ugye engem néztek, én tudom tartani a hátamat,
szép, széles, nem mint hogyha most magamat akarom fényezni, de nyilván olyan férfi vagyok, akinek van háta, oda tudom tartani, és ha kell, akkor meg is tudjátok ostorozni. Nem szeretném felbolygatni a kedélyeket, tudjátok, emlékeztek, körülbelül egy héttel ezelőtt ugyancsak elmondtam ezt a mondatot, karácsonyi videónkba beleszűrve, szóval hanyival töprengünk, hogy az évet milyen videóval kezdjük. Vannak nagyon-nagyon, hogy mondjam, súlyos témák, amelyeket nehezen fogtok tudni befogadni. Most is jelenleg vannak olyan történések a mi kis életünkben, amelyről úgy gondolom, hogy kell majd beszélnünk, tehát nem szeretnék negatív emberként feltűnni most, és amit a Hajni megmondott, hogy például a YouTube bevételeket is az alapítványra fordítjuk, az valóban így van, még akkor is, hogyha vannak olyan emberek, akiknek ez nem tetszik, úgyhogy ezt majd a későbbiek folyamán kifogjuk szépen, mondjuk azt, hogy tárgyalni nyilvánosan. A nyilvánosan azt jelenti, hogy mi felvállaljuk a nevünket és arcunkat, tehát ezáltal nyilvánosan is bele tudunk menni egy-egy konfliktusba, még akkor is, ha bizonyos platformon a fogyatékos idióta trollok arról beszélgetnek, hogy mi nyulak vagyunk, és nem merjük vállalni nyilvánosan a konfliktus, ismétlen arc név itt van, és ezeket mind... Nyilvánosabban, bocsánat, már nem lehet máshogy. És ezeket mind azok mondják különböző más platformokon. A YouTube-ról ezek az emberek elvándoroltak, és csináltak maguknak egy kisebb közösséget, majd erről bővebben fogunk beszélgetni, ahol csupa-csupa anonim névként és fotó nélkül beszélgetnek rólunk, de mivel ezek az illetőek a mai napig nézik a mi videónkat, közben pedig gyűlöletkeltő kis közösségeket hoznak létre, valószínűleg észrevették, hogy ennek elejét vettük, és a különböző platformok üzemeltetőivel felvettük a kapcsolatot, és ezt megszüntettük. Úgyhogy a későbbiek folyamán ezt meg fogjuk veletek osztani, hogy itt pontosan mi történt. Csak tudjátok, egy héttel ezelőtt megemlítettem, igen, hogy itt vannak az ünnepek, nem szeretnénk elrontani a ti kedveteket sem. Úgyhogy arra fókuszálunk, hogy mondjuk azt, hogy most pozitívak maradjunk, és akkor... Hát nem tudom, hogy kapásból az első videónk lesz-e év elején, ezt majd meglátjuk. Sajnos olyan világban élünk, kedves családtagok, hogy nagyon-nagyon hozzátartozik a negativitás, nagyon-nagyon sok rosszat kapunk, ám bár, ha konkrétan belegondolunk, nem igazán értjük, hogy miért. Hiszen mindent Nila által csinálunk, ez azt jelenti, hogy Nilát szeretjük, tiszteljük, becsüljük, és igyekszünk tényleg segíteni másoknak, még akkor is, hogyha minket nagyon-nagyon rossz hírben akarnak feltüntetni. Egyszerűen ezeknek az embereknek a gondolkodás módját nem értjük, de ne haragudjatok, akkor ezt most kikerülném, egy kis morzsát elhintettünk, nem akarok erről bővebben beszélni, mert tényleg el fogom rontani ezt a picike videót, bár egy kicsikét már most pezseg bennem a vér, hiszen még amit Hajni szeretett volna megemlíteni, biztos vagyok benne, hogy arról szól, hogy hát 31-e van. Egyébként minden napunk piszok nehéz. Tudom, lehet, hogy ez így kamerán keresztül úgy látjátok, hogy elég jól megvagyunk. Nem tudom ez konkrétan, tehát szoktátok azt hinni, hogy milyen erősek vagytok. És ilyenkor azért vissza szoktunk kérdezni, hogy tényleg ez így látszik, erősek vagyunk? Mert egyébként nem tartjuk magunkat annak. Minden napunk rohadt nehéz. És lehet, hogy van benne egy némi igazság abban, hogy amikor jönnek bizonyos dátumok, vagy évfordulók, dátumfordulók, akkor lehet, hogy még nehezebb. Én erre általában azt szoktam mondani, hogy nem, minden nap ugyanolyan nehéz, de van benne igazság, hogy lehet, hogy ilyenkor még nehezebb. Ilyenkor még jobban megfordul az a fejedbe, hogy vajon holnap érdemes-e felkelni, vagy csináld. Tehát van-e bárminek is értelme? Ugye azok a szülők, akik ezen átestek, sokkal jobban megértenek minket. Persze, hogyha valaki nem szülő és nem élt át ilyen tragédiát, mégis tudja, mi az a szeretet, tisztelet, becsület, az nyilván tud velünk azonosulni. Tehát 31-e van. Igen, tényleg nagyon nehéz, és hiába ez most már mondjuk azt a második évforduló, nem tudom, hogy ez tényleg mennyire jó így, ha múlik az idő.
nagyobb és nagyobb számokat mondani évről évre, ez a fájdalom, ez ugyanolyan mély. Ugyanúgy érezzük annak a folyamatát, ami 2 évvel ezelőtt történt, mint ma. Ugyanolyan erősek az érzelmek bennünk. És ha sokan ezt tényleg ellenünk akarják fordítani, akkor fordítsák, de én ezt kimondom, a düh is ugyanolyan. Nem csak a fájdalom, mert rettenetes fájdalom. Rettenetes fájdalom az, hogy nem tudtunk helyet cserélni Nílával. Nem mi éltük át azt, amit ő neki kellett átélni. És úgy kellett szerelni. Úgy kellett ennek a tragédiának végbe menni, ahogy végbe ment. És hogyha tényleg ez miatt mi rossz szülők vagyunk, akkor legyünk rossz szülők. De tényleg bármit megadna az embert azért, és biztosak vagyunk benne, hogy ti is ugyanúgy éreztek, ha az ember helyet cserélhet. Ahogy te is mondtad, most már a második forduló következik. Nos, a kórház a mai napig szarik az egészre. Ezt nem tudjuk másképp elmondani nektek, mert ez így van. Olyan szinten összezár itt minden, és ebben sajnos az egész ország benne van. Az ügyészségtől kezdve, a bíróságtól kezdve mindenki benne van. Etikai bizottság, orvosi kamara, stb. Nagyon nehéz a falat átrúgni. Tudják, hogy mi az, amit műveltek, fejüket a homokba dugva, minket néznek hülyének, stb. Tudjátok, ezt már megemlítettük. Úgyhogy jelenleg azt tudnám mondani, most is el tudom azt nektek mondani, hogy továbbra is az igazságszolgáltatás, a rendes, jó magyar igazságszolgáltatás, az itt folyik, veletek együtt közösen, általunk elmondott mindenféle történet, főleg amiket esetleg alá is tudunk támasztani, különböző, nem tudom, dokumentum, képek, bármilyen anyagok formájában, itt folyik Nílának a kis csatornáján keresztül a Jó Magyar Igazság szolgáltatás. Mert a másik fele a Jó Magyar szolgáltatásnak, ugye nincs, nem létezik ebben az országban. Egyszerű kis jogállam vagyunk, de igazságszolgáltatás nem létezik. Mindig annak van igaza, akinek nagyobb a bukszája, de ezt ti is tudjátok. Tehát visszatérve Nílára, második évforduló, mondjuk azt, hogy csendben megemlékezünk, nem tudom, hogy ez is milyen, hogy valaki csendben megemlékezik, nem tudom, bár azért általában itthon azért igyekszünk csendben lenni. Igen, ugye a szilveszter az év utolsó napja sokak számára, az ünneplés, a buli, a jó kedvről szól, ahhoz arra épül ez az egész. Nem hiszem, hogy mi vagyunk az egyetlen olyan család, aki ezt máshogy éli meg. Furcsa, amit ugye Hajni mond, nyilván nem döngetjük a bulit, nem nyomjuk a dance-et, de mégis azért van bennünk egy olyan Nillát ismerve, hogy annak ellenére, hogy csendben vagyunk itthon, ugye nem megyünk soha sehová, ha csak nem éppen az alapítvány dolgait kell intézni. Tehát azért van, hogy mondjuk bekapcsolunk egy kis égősort, valami kis villogót, vagy egy kis zenét, hogy azért mégiscsak azért menjen Nílának. Ugye, hát, hogyha hallja, látja, vagy érzékeli. Na. Igen, és ugye azt szerettem volna mondani, hogy sajnos nem mi vagyunk az egyetlen, hiszen már itt az előbb Zoli is megemlítette, hogy sajnos vannak hasonló helyzetben lévő családok is, mi azért készítettünk ide 3 kis poharat, és szeretnénk azért azoknak igazándiból egy köszönetet mondani nektek, kedves családtagjaink, akik tényleg egész évben támogatást nyújtottatok a Nila Daganatos Gyermekekért Alapítványnak. 1000-szer, milliószor köszönjük bármilyen formában történt támogatásotokat, tényleg a csomagokat, az anyagi támogatást, mert tényleg minden. Ugye mi bemutatjuk, hogy hova kerülnek ezek a felajánlások, és láthatjátok, hogy nagyon nagy segítség van rátok, és ezzel együtt
És bár ugye szoktátok mondani, hogy hát nem kell megköszönni, nem kell 20-szor elmondani egy telefonba, vagy egy levélbe, hogy köszönöm szépen, de ahogy te is mondod, igen, meg kell köszönni, ha tehetnénk minden nap 1000-szer, 10000-szer megköszönnénk, ugyanis azért gondoljatok bele. Gondoljatok bele, hogy hogyan működik a mi kis világunk, a mi kis álszent társadalmunk. Ki az, aki segít, ki az, aki nem segít. Ki az, aki segít, ki az, aki nem segít. Az, aki a legjobban tehetné, hogy segítene, hogy hozhatna némi változást, nem is akármilyet, ő nem segít. Ő elmegy a haldokló mellett is az utcán. Simán elmegy mellett, és nem érdekli. Ti pedig, akiknek nyilván azonosultok velünk, és nyilván nektek is megvan a mindennapi teendődök, mindennapi problémákkal, nem is akár mennyivel, és mégis azt mondjátok, hogy segítek. Na éppen ezért kell megköszönnünk Hajnival 100 milliószor. Mert nagyon nagy segítség az, amit ti nyújtotok. És igenis érdemes úgy gondolni erre, hogy mivel a világunkban az emberek többsége nem szeret segíteni, mégis akadnak olyan emberek, akad egy olyan, mondjuk azt, hogy kis családtag, kis közösségi csoport, akik pedig segítenek, és bár, ha úgy gondoljuk, nyilván történelem könyvekben nem kerülünk bele, meg ilyenek, de azért gondoljatok bele, 1 év múlva, 2 év múlva, 5 év múlva mégis lesznek olyan emberek, akik azt fogják mondani, hogy igen, én emlékszem rá. Ő segíteni tudott annak a beteg rákos kisgyermeknek. És emlékszem arra a fotónak, hogy az a gyermek hogyan örült annak az ajándéknak, amit az a kedves felajánló átnyújtott. De ha egyébként még ez sem lenne, te akkor is tudod, hogy jót cselekedtél. Mert iszonyúan nagy romlott világban élünk. És ezt nem tudom másképp elmondani. Igen. És akkor Ja, mondj csak. Nem, te. Én csak azt szerettem volna, hogy tényleg a mi részünkről az év lezárása a köszönet nyilvánulási. Tehát tényleg milliómszor köszönjük azt, hogy mellettünk vagytok, hogy velünk vagytok. Ha tényleg csak egy reklám megnézésével is, de hozzájárultok ahhoz, hogy a gyerekeknek a mindennapjaiba egy kis örömet belecsempészünk. Ezért mi tényleg úgy gondoltuk, hogy ahogy látjátok, és már az előbb mondtuk itt, hogy 3 kis porrat ide készítettünk együtt veletek, együtt szeretnénk kocintani és megköszönni a támogatásotokat, és bízunk abban, hogy ezek a támogatások, ezek a felajánlások komplexen veletek együtt a jövőben is érkezni fognak, és ezeket át is tudjuk adni a gyermekeknek. Most kifejezetten nem szerettünk volna nagy pukkantást, egész egyszerűen azért, mert ugye 31-e van, jön a január 1-e, január 2-a, és ugye tudjátok, de azért mégiscsak szerettünk volna valamivel kocintani, kedveskedni. Igen, akkor én meg is. Hölgyem. Nem tudtuk, hogy ez a kis pesgő egyébként, nem tudtuk, hogy ez a pesgő egyébként, ez pukkanós vagy nem, úgyhogy bocsánat, de előre itt felbontottuk, ez látszik is, mert úgy voltunk vele, hogyha ez olyan, mint egy hagyományos pesgő, mert egyébként ez a BB pesgő rendes alkoholos, hogyha pukkanós lett volna, akkor mi azt előre halkan kiszisszentettük volna, és akkor úgy kocintottunk volna, de aztán mondjuk azt, hogy megkönnyebbülésünkre, kiderült, hogy ez csak kupakos. És ha szabad ilyet mondani, nem tudom, hogy mondjak-e ilyet, de egy kis pozitívumnak nagyon szépen köszönjük a pesgő szponzorációját 100 Jennifernek. Hát egyébként ezt tőle kaptuk, úgyhogy nagyon jó ötlet volt. Tudjátok, mert gondolom megszoktátok, mi gyerekpesgővel szoktunk, ugye Nilla miatt, de akkor most kaptunk egy ilyet Jennifertől, úgyhogy akkor most ezzel kocintanánk. De hát akkor most autóban nem fogok ülni. Hát mondjuk nem terveztük, hogy megyünk valahová, gondolom. Nem is fogunk, én most azt nézem, hogy egyesével adjam, úgy jó? Jó. Okay. Igen. Hát ennek is ugyanolyan ugye, pesgős hangja van, mint a... Tényleg mi a gyerek pesgőhöz tudjuk hasonlítani, ugye az is ugye a szénsavas ital. De most tényleg egy kis különbség az, hogy ez most egy kis alkoholos. Nem törtem össze. Igen. Jaj. Azt hiszem ez az a szív Irenától érkezett még. Ez az a, mit mondtam, enyhe rózsaszín, vagy lazac színű rózsaszín. Lazac színű, igen.
Jó, nem is nyúlok arra felé. Igen, mert ugye megszoktuk, hogy ezért itt egy kicsit beljebb van, és most egy picit előrébb húztuk az asztalt, hogy ez a kis karácsonyfa ide férjen közénk. Akkor kocincsunk együtt 2022. december 31-én az év végére. Köszönjük szépen tényleg a támogatásatokat. Sikeredben gazdag, boldog új évet kívánunk, és természetesen, ami a legfontosabb, mindig azt szoktuk mondani és írni, hogy az egészség. Így van, jó egészséget jó kívánunk egészséget mindenkinek. Kívánunk mindenkinek. Egy, kettő, három, száz néla. Nem tudjuk úgy leúzni, mint a gyerekpesgőt. Őszintén én le tudom húzni, azt hittem, hogy keserűbb lesz. Finom. Köszönjük szépen mindenkinek. Nagy alkoholisták vagyunk egyébként, de biztos ezt is megkaptuk. Nem, hogy félre is nyelem. Még a végén a sok negatív ember örülne, hogy megszulladok itt a videóban. Nekem ízlik. Finom. De ugye... Nem igazán szoktunk alkoholt inni. Néha hajnival megmaradt az a, hogy mondják, szokásunk, hogy iszunk alkalomattán egy kis boros kólát. Már csak azért is, mert ugye Nílával állandóan ittunk. De ezt úgy tessék elképzelni, hogy nem igazi boros kólát iszunk. Ez most olyan furcsán hangzott szívem. A sok hogy... ember megint mit fog mondani? Nílával állandóan ittunk. Hát szeretném kifejteni. Jó. Gyorsan javítsd. Nem vagy javítom, hát szeretném kifejteni, ugye nem igazi boros kólát, amiben fél pohár bor és fél pohár kóla megy, hanem igazániból ippek, hogy ennyit talán a tizede igen. Szokott lenni a bor, és ugye a többi az pedig kóla, egész egyszerűen azért, mert mindig javasolták Milának azt, igen. Hogy muszáj neki innia egy kis... Vérhigítót, de nem, hanem ugye a vörös bor, a vörös az részt vesz ugye a vérképzésben, és ugye Nílának a hemoglobin szintje sajnos nagyon sokszor volt olyan értéken, ami nagyon-nagyon alacsony, és ugye ebben a kis vörös bor is szerepet játszik, hogy ezek az értékek kicsit feljebb menjenek, és akkor talán, hogyha mi abban voltunk, hogy ez az értéke felmegy, nem kell neki olyan sokszor transzfúziót kapnia, amit megmondunk őszintén. Sűrűbe kéne inni hajni, mert bejön. Dehogy is. De tényleg bejön. Nem keserű meg semmi. Mondjuk jó, tényleg édes. Tényleg. Tényleg édes, mert ugye ez a muskotályos. Vagy amikor minden... nyáron szoktam füvet nyírni, hát nem nyáron, tavasztól őszig, akkor egyébként az is onnan maradt meg, ugye szoktunk néha inni hajnival, meg ugye akkor Nílával, kis alkoholmentes sör, igen. Tudjátok azokat a kis, amik meg vannak ízesítve, igen. Mondjuk megy, vagy citromízű, de most jövök rá, hogy milyen finom az alkohol. Hát... Édesnek, tényleg édes, és... Gyors el kell menni a boltba, kell még venni pár üveggel. Alkoholisták vagyunk, szóval... Hát én nem tudom, hogy... Én ittem az előbb, szeretnéd meginni? Hát úgy, hogy... Az iszákos nő, hát hihetetlen. Ja, hogy elvettem azon. Jó, elmondtuk, tehát nyilván nem szoktunk alkoholizálni, és akkor általában így megmaradt velünk, hogy akkor nagyon ritkán, és ugyanúgy tényleg csak az íze kedvéért szoktuk felönteni a bort a kólába. De hát az sem mindennapos, azt is nagyon ritkán, és azt is csak, hát így általában késő este. Igen. Úgy is kivágom. Tudom. Jó, tehát a Hajdi böfiét ki kellett vágni a videóba. Nem igaz, nem az enyém volt, hanem apáé volt. Szerintem már kicsit megártott, nyilván aki nem iszik alkoholt, igen. Ez a kis iszik egy ilyen kupicával, úgyhogy mindjárt táncolni fogok. Hát azt azért nem hívom. Na tehát komolyra fordítva a szót, mindent nagyon szépen köszönünk. Hát most ennyivel tudtunk kedveskedni. Igen. De nektek a tényleg a legjobbakat kívánjuk, és tényleg amit csak,
A legjobb, amit kívánni tudunk. Egészségetekre. Egészségetekre, és hogy egészségetek legyen. Nem csak nektek, hanem a szeretteiteknek is. Köszönjük szépen, hogy egész évben velünk voltatok. Ez lehet, hogy... Berúgtál? Miért? Elharapod a szavakat. Na, azt szeretném mondani... Elkevértél. Azt szeretném mondani, hogy nem csak ez egy lezárás, tehát nem csak köszönjük szépen, hogy egész évben velünk voltatok, hanem igazándiból egy kérés is, hogy jövőre is tartsatok velünk, várjuk a kommentjeiteket, hozzászólásaitokat, és tényleg szívből köszönjük, hogy támogatjátok a Néla Daganatos Gyermekekért Alapítványt, és tényleg bízunk abban, hogy ez a jövőre nézve is ugyanígy fog alakulni, és a kis kedves támogatóink, a kedves családtagjaink továbbra is velünk lesznek, és együtt a Néla Daganatos Gyermekekért Alapítvány örömet tud okozni a beteg családoknak, a beteg gyermekeknek. És ha esetleg kocintotok, akkor 100 Nélára is lehet egy picit kocintani. Köszönjük szépen, sziasztok! Segíts! Hát köszönjél te is. Hogy sziasztok? Én hajni voltam. Ja, bocsánat, akkor én... hajni voltam. Akkor nem jó. Na látjátok, tényleg egy decipesgő két embernek már. Na, szóval. Sziasztok, én hajni voltam. Én pedig Szász Zoltán, ha gondoljátok, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot. Nyomjátok be a csengőt is, azon belül is az összes szócskát, hogy ne maradjatok le egy videónkról sem. Legyen további szép kellemes napotok, sziasztok. Sziasztok. Jó egészséget mindenkinek. Boldog új évet. Boldog új esztendőt.